Sziasztok! Gondolkoztatok már azon, hogy a magyar nyelv miért ennyire képszerű? Na, ma pont az egyik legszínesebb titkát fejtjük meg. Azokat az igéket, amik nem csak leírnak egy cselekvést, hanem szinte lefestenek egy komplett jelenetet a szemünk előtt. Készen álltak? Oké, rögtön egy elég durva ténnel kezdenék. Csak arra, hogy valaki sétál, a magyar nyelvben több mint 70 különböző szavunk van. Nem írtam el. 70. És tudjátok, ez már nem is szimplán nagy szókincs, hanem egy teljesen másfajta gondolkodásmód a világról. És itt is van a lényeg. Míg angolul kell 2 szó, egy az igének, egy a módnak, a magyar egyetlen szóval elintézi ballag. De ez a szó annyival több, mint a lassan megy. Benne van a hangulat, a stílus, a szándék, mintha egyetlen ecsetvonással ott lenne az egész kép. Szóval pont ez lesz a mai kalandunk lényege. A magyarban a mozgás leíró igék nem egyszerűen csak szavak, sokkal inkább festői eszközök, olyanok, mint egy paletta tele színekkel, amikkel egy szempillanat alatt komplett világokat tudunk festeni. És a különbség? Hát az óriási. Az egyik esetben informálsz, a másikban meg egy filmet vetítesz a hallgató fejébe. Amikor egy magyar igét használsz, nem csak azt mondod meg, mi történik, hanem azt is, hogy hogyan, miért és milyen érzés közben. Szóval nem csak hallod, hanem szinte látod is. Oké, akkor nyissuk is ki ennek a képzeletbeli galériának az ajtát, és nézzünk meg pár kulcsfontosságú festményt. Mindegyikük egy-egy ige, ami egy komplett karaktert és történetet rejt magában. Itt van rögtön az első képünk, a ballag. Ez a szó a ráérős, kimért séta szinonimája. Tudjátok, nincs benne siesték, csak nyugalom, elmélázás, vagy talán egy kis melankólia is. Érzitek a lassú ritmusát? Na, ez egy tökéletes jelenet. A végzős diákok nem mennek az évzáron, hanem ballagnak. Vagy gondoljatok egy diákra az első tanítási napon. Benne van a mozgásában az a nyárvégi szomorúság, meg az új tanévvel kapcsolatos bizonytalanság. És ez mind, de mind benne van ebben az egyetlen szóban, ballag. És akkor most ugorjunk egy teljesen más hangulatú festményhez. Az óson. Itt a szándék a kulcs, a rejtőzködés, a titok. A mozgás halk, óvatos, és van benne egy jó adag feszültség is. Látjátok magatok előtt? Ahogy a macska szinte odalapad a földhöz, minden izma megfeszül, és minden egyes lépése halálosan számított és hangtalan. Egyetlen szó, oson, és az egész vadászjelenet lepereg a szemed előtt. Nézzétek ezt a kontrasztot. Mindkettő séta, igaz? De a 2 ige 2 teljesen különböző univerzumot teremt. Az egyikben nyugalom van, a másikban feszültség. Az egyikben nyílt színen vagyunk, a másikban meg az árnyékok között. Hát ez a magyar nyelv ereje, a hajszálpontos kifejezésmód. A következő képünk a galériában a baktat. Na, ez az ige a küzdelem festménye. Aki baktat, az egyáltalán nem élvezi a sétát. Fáradt, nehéz terhet cipel, és minden egyes lépésért meg kell harcolnia. Szinte érezzük a súlyt a lábában, nem? Na, pont ez az. Ez az a kép, amit a baktaktak szó azonnal előhív. A lassú, nehézkes haladás, a fáradtság, az erőfeszítés. Nem kell külön leírni, hogy hú, de nehéz volt az út. Az ige önmagában elmond mindent. És a galéria szinte végtelen, csak egy gyors ízelítő. Aki csoszog, az szinte húzza a lábát. Aki poroszkál, az energikusan, ritmusosan halad. Aki pedig dülöngél, az imbologva, bizonytalanul jár. Látjátok? Mindegyik egy komplett kisfilm. Jó, de miért fontos ez az egész? Mert ha ezt a rendszert megértitek, az nem csak a szókincseteket bővíti, ez egy kulcs ahhoz, hogy elkezdjetek tényleg magyarul gondolkodni és érezni. Gondoljatok rá úgy, mint egy nyelvi szupererőre. Ha ezeket a szavakat használjátok, a kommunikációtok sokkal gazdagabb lesz.
Nem kell körülérni semmit. Egyetlen szóval festetek egy teljes képet, érzelemmel, kontextussal. Lényegében elkezdettek magyarul látni. És a legfontosabb, ne ijedjetek meg a számoktól. Egyáltalán nem az a cél, hogy mind a 70-et bemagoljátok, hanem az, hogy ráhangolódjatok, hogy elkezdjétek észrevenni, meghallani ezeket az apró, de nagyon is fontos különbségeket a mindennapi beszédben. Ahogy a végére érünk, gondoljatok ezekre az igékre úgy, mint a festő palettájára. Minél több színt ismertek és használtok, annál élettelibb, kifejezőbb és egyedibb képeket tudtok festeni a szavaitokkal. És ez az idézet, szerintem mindent elmond. Pontosan ez a sokszínűség adja a magyar nyelv egyik legizgalmasabb ízét. Ez teszi a nyelvet élővé, precízzé, és őszintén szólva sokkal szórakoztatóbbá is. Most pedig ti jöttök. Ezzel az új tudással felvértezve, melyik lesz az első ilyen festői ige, amit kiszúrtok egy beszélgetésben vagy egy könyvben? Tartsátok nyitva a fületeket, mert mostantól mindenhol ott lesznek körülöttetek.